Gazdasági paradigmaváltás. Az első fokozatát adószereide vonatkozó részének vázlata. Bevezetés. Első fejezet. A Lisszaboni Szerződésben. 4 liberális alapelv. A Szent Korona értékrendben. Minden a Szent Korona tulajdona. Második fejezet. A Lisszaboni Szerződésben. Kizárólagos hatáskörbe utalt területek. A Szent Korona értékrendben. Minden magyar érték a magyar érdeket szolgálja. Harmadik fejezet. A Lisszaboni Szerződésben. A kizárólagos hatáskörrel megcsonkított önrendelkezés, szubszidiaritás. A Szent Korona értékrendben. Alulról épülő közszabadság. Negyedik fejezet. A Lisszaboni Szerződésben. Tiltó rendelkezések. A Szent Korona értékrendben. Kötelezettségek és jogok összhangja. Ötödik fejezet. A Lisszaboni Szerződésben. Kozmopolitizmus, világpolgárság. A Szent Korona értékrendben. Szent Korona tagság. A liberális kapitalizmus és a Szent Korona értékrend gazdasági gondolkodási mód mintája, paradigmája közötti alapvető különbség abban mutatkozik, hogy első, a liberális kapitalizmus lehetőség monopóliumot hoz létre, amin keresztül kínálatot termel, amelyhez manipulációval hozza létre a keresletet, így felülről irányítja a gazdaságot. A Szent Korona értékrend az igények és a lehetőségek összhangját teremti meg, alulról, a településektől felépített rendszert alkotva. Második, a liberális kapitalizmusban az állam a gazdaság kiszolgálója. A Szent Korona értékrendben a gazdaság épp úgy, mint minden életfeltétel biztosítás az embert szolgálja, ennek a szolgálatnak az összehangolását végzi az állam. Ez a két alapvető különbség visszavezethető a társadalomszervezési gondolkodási mód minta, paradigma, tábla, mátrix, elmélete közötti különbségre. Azt, hogy a liberális kapitalista gondolkodási mód minta, paradigma, az állam érdekei fölé rendeli a gazdaságot. Magyarország elvesztésének 12 EU stációja bizonyítja, amelynek alapját az elmúlt 20 év nemzetárulását összefoglaló Lisszaboni Szerződés jelenti. Az alábbiakban használt rövidítések jelentése. EU-s Lisszaboni Szerződés első cikke, alapszerződés. EU-m Lisszaboni Szerződés második cikke, működési szabályzat. Első, minden magyar érték, benne a termőföld, elvesztése EUM 26, EUM harmadik. Második, a nemzeti termékek védelmének elvesztése EUM 34, EUM 35, EUM 63, EUM 101, EUM 107 cikkek. Harmadik, pénzügyi függetlenség elvesztése EUM 282, EUM 295 cikk. Negyedik, kereskedelmi függetlenség elvesztése EUM 106, EUM 207 cikk. Ötödik, vám elvesztése EUM 28. cikk. Hatodik, az önálló adópolitika elvesztése EUM 110. cikk. Hetedik, külügy és hadügy elvesztése EUS 18. cikk. Nyolcadik, önálló jogalkotás elvesztése EUM 288. cikk. Kilencedik, közigazgatás elvesztése EUM 7. cikk. Tizedik, belbiztonság elvesztése EUM 88. EUM 89. cikk. 11. igazságszolgáltatás elvesztése EUS 19. EUM 86. cikk. 12. Magyarország kinyitása minden idegen előtt és bezárása az unión kívülre szakadt minden magyar előtt EUM 49. cikk. Az Európai Egyesült Államok, Európai Unió által tőlünk megvont szabadságjogok többsége a gazdasági függetlenségünk megszűnését jelenti. Szabadságjogaink elvételének előkészítése történt meg az EU csatlakozás felkészülési időszakában. Ezek a következők. Magyarország elvesztésére tett előkészítő intézkedések. Első, a római szerződés aláírása. Az Európai Közösség alapító szerződése Róma, 1957. március 25. Első rész, alapelvek, harmadik cikkely. Közösségnek a második cikkelyben kitűzött célok érdekében folyó tevékenysége az ebben a szerződésben előírt feltételekkel és időrendben magában foglalja. A tagállamok között az áruk kivitele és behozatala tekintetében a vámok és mennyiségi korlátozások, illetve valamennyi ezekkel egyenértékű hatású intézkedés eltörlését. B. A közös kereskedelmi politikát. C. A belső piacot, amelyet a tagállamok között az áruk, a személyek, a szolgáltatások és a tőke szabad mozgását gátló akadályok megszüntetése jellemez. D. A személyeknek a belső piacra való belépésére és azon belüli mozgására vonatkozó intézkedéseket, a 100C cikkely által meghatározott módon. E. A közös politikát a mezőgazdaság és a halászat területén. F. A közös politika bevezetését a közlekedés területén. G. Olyan rendszer létrehozását, amely a belső piac területén folyó versenyt megóvja a torzítástól. H. A tagállamok jogszabályainak közelítését abban a mértékben, ahogy az a közös piac működéséhez szükséges. I. A szociálpolitikát, beleértve az Európai Szociális Alapot.
A gazdasági és társadalmi kohézió erősítését. Az Európai Közösség alapító szerződése Róma, 1957. március 25. Második cím, a mezőgazdaság. 38. cikkely. 1. A közös piac kiterjed a mezőgazdaságra és a mezőgazdasági termékekkel való kereskedelemre is. Mezőgazdasági termékek a termőföld, az állattenyésztés és a halászat termékei, valamint az ezekből közvetlenül származó félkész termékek. 2. A közös piac létesítéséről szóló rendelkezések a mezőgazdasági termékekre is vonatkoznak, ha a 39-től 46. cikkely rendelkezései másként nem rendelkeznek. 3. A szerződés második számú melléklete sorolja fel azokat a termékeket, amelyekre a 39-től 46. cikkely rendelkezései vonatkoznak. 4. A mezőgazdasági termékek közös piacának működése együtt jár a tagállamok közös mezőgazdasági politikájának megteremtésével. Második fejezet, a letelepedési joga. 56. cikkely. 1. Ez a fejezet és az ennek alapján hozott intézkedések nem korlátozhatják azoknak a jogi és közigazgatási előírásoknak az alkalmazását, amelyek külföldiekre vonatkozó külön szabályozást tartalmaznak, és amelyek a közrend, a közbiztonság vagy a közegészségügy alapján indokoltak. 2. Az átmeneti időszak vége előtt a tanács a bizottság javaslatára, az Európai Parlament meghallgatása után egyhangú szavazással irányelveket bocsát ki ezeknek a törvényeknek, rendeleteknek és közigazgatási előírásoknak a harmonizálására. A második szakasz vége után a tanács a 189b cikkeiben meghatározott eljárás szerint minősített többséggel irányelveket bocsát ki azoknak a rendelkezéseknek a harmonizálására, melyek a tagállamokban a rendeleti szabályozás, illetve a közigazgatási előírások területére tartoznak. Második a koppenhágai kompromisszum aláírása. A magyar termelők, a koppenhágai kompromisszum nyomán ma harmadannyi támogatást kapnak, mint a régi tagországok gazdái. Felidézte, hogy az uniós költségvetés kapcsán kibontakozott vitában Magyarország azt javasolta, ha felnyitjuk a mezőgazdasági kérdést, ha felnyitjuk azokat a kompromisszumokat, amelyeket az utóbbi időben kötöttünk, akkor felnyitjuk Koppenhágát is. Ezt a felvetést eddig sem a francia Európa-ügyi miniszter, sem a brit miniszterelnök nem utasította vissza. Gyurcsány Ferenc a magyar mezőgazdaság ügye nemzeti ügy. A koppenhágai kompromisszum hatásának részletezését az első fokozat EU-s című része tartalmazza. Harmadik kvóták. A területi támogatás alapja a Magyarország termőterületének 77,5%-a. A mennyiségi támogatás átlagosan a megtermelhető mennyiség kevesebb, mint felére vonatkozik. A kvóta teljes hatásának elemzése az első fokozat, mezőgazdaság, élelmiszeripar cím alatt szerepel. A tételes kvótatábla a következő oldalakon olvasható, hallgatható. Szántóföldi bázis terület, hektár, magyar adottság 4.500.000, magyar igény 3.653.353. Aláírt kvóta 3.487.792. A magyar adottság 81,2%-a, a magyar igény 77,5%-a. Regionális hozam, tonna per hektár, magyar igény 5,4. Aláírt kvóta 4,73. A magyar igény 93,8%-a. Tradicionális durumbúza, hektár, magyar igény 15.000, aláírt kvóta 2500. A magyar igény 16,7%-a. Nem tradicionális durumbúza, hektár, magyar igény 50.000, aláírt kvóta 4305. A magyar igény 8,6%-a. Rizs, hektár, magyar igény 18.000, aláírt kvóta 3222. A magyar igény 17,9%-a. Szárított takarmány, tonna, magyar igény 200.000, aláírt kvóta 49.593. A magyar igény 24,8%-a. Cukora, tonna, magyar igény 400.000, aláírt kvóta 400.454. A magyar igény 100,1%-a. Cukor B, tonna, magyar igény 80.000, aláírt kvóta 1230. A magyar igény 1,5%-a. Izoglükóza, tonna, magyar igény 130.000, aláírt kvóta 127.627. A magyar igény 98,2%-a. Izoglükóz B, tonna, magyar igény 10.000, aláírt kvóta 10.000, a magyar igény 100%-a. Kender, tonna, magyar igény 3108, aláírt kvóta 2061, a magyar igény 66,3%-a. Len, tonna, magyar igény 1461, nincs aláírt kvóta. Paradicsom, tonna, magyar igény 321.442.
aláírt kvóta 130.790, a magyar igény 40,7%-a, Szibarack, tonna, magyar igény 1000, aláírt kvóta 1616, a magyar igény 161,6%-a, Körte, tonna, magyar igény 1000, aláírt kvóta 1031, a magyar igény 103,1%-a, Dohány, tonna, magyar igény 15.000, aláírt kvóta 12.355, a magyar igény 82,4%-a, beszállított tej, tonna, magyar igény 2.600.000, aláírt kvóta 1.782.650, a magyar igény 68,6%-a, közvetlenül eladott tej, tonna, magyar igény 200.000, aláírt kvóta 164.630, a magyar igény 82,3%-a, szarvasmárha kiegészítő tám. Euró, magyar igény 12 millió, aláírt kvóta 2.936.076, a magyar igény 24,5%-a, vágási prémium, állat, magyar igény 480.000, aláírt kvóta 235.998, a magyar igény 49,1%-a, húsmárha prémium, állat, magyar igény 245.000, aláírt kvóta 94.620, a magyar igény 38,6%-a, anyatehén, állat, magyar igény 300.000, aláírt kvóta 117.000, a magyar igény 39%-a, állat, magyar igény 1.500.000, aláírt kvóta 1.146.000, a magyar igény 73,9%-a, kecske, állat, magyar igény 50.000, benne a juh kvótában. 1991-ben a kukorica és a búza hektáronkénti hozama 6710 és 5190 kg volt. A juh és kecske kvótát egyben határozták meg, ezért annak együttes igényértéke a viszonyítási alap. 1.550.000. Negyedik EU-s arc. Az Európai Unió csatlakozással kapcsolatos elvonás és támogatás egyenlege csatlakozás előtti és utáni adatainak elemzését az EU-s arc című rész tartalmazza. Jellemzőként itt csak egy fontos bizonyítékot tartok szükségesnek kiemelni. Az Európai Unió a tagországoktól évi 6 milliárd eurót visznek ki, miközben a nettó forrásbevonás az uniós támogatás 1 milliárd euró körül járhat. Mondta Lóránt Károly, az Európai Parlament gazdasági tanácsadója a Fixed, veled Európa, de nélküled Európai Unió sorozatának 2008. március 14. adásában. Különösen a gazdaságra vonatkoztatható a közelmúlt egyik vezető politikusának a véleménye, amely így hangzik. Mivel a szocializmus megbukott, azt lehetett mondani, hogy ezért kell a neoliberalizmust megreformálni, mert nincs alternatívája. Ezt cáfoltad a nyilvánosságra hozott jogszabály tervezeteiddel. A hivatkozott jogszabálygyűjtemény, az új világtörténelmi korszak paradigmája a Szent Korona, Püspöki Kiadó 2009. Barroso is nyilván ezt érezte meg, amikor az Európai Konföderációról szóló szerződéstervezet megismerése után 2008. október 4-én a következőt üzente, a középkori, vallásos Szent Koronára épülő Európai Konföderáció tervezet a legveszélyesebb szélsőség az európai civilizációra. Természetes, hogy nem csak ő, hanem a liberális kapitalista rendszer minden helytartója fél a Szent Korona értékrend tisztaságától, hiszen egyértelmű számukra is, a jelenlegi világtörténelmi korszak sírba ereszkedik pénzközpontúságával, a diktatúra szolgájává alázott Matrix elméletével együtt, és az új világtörténelmi korszaknak az erkölcsi, gondolati és gazdasági tisztaságot megvalósító Szent Korona értékrend lehet a gondolkodási mód mintája, vagyis paradigmája.